Kettős mérce alkalmazásával vádolja az Európai Uniót a ciprusi elnök Törökországgal kapcsolatban. Nikos Anastasiadis az Euronews-nak adott interjújában azt hangsúlyozta, hogy a NATO tagállamok közül egyedül a törökök azok, akik nem csatlakoztak az Oroszország ellen bevezetett szankciókhoz. Sőt, a kereskedelmi kapcsolatok még élénkültek is a két ország között. Anastasiadis odáig ment, hogy a törökök segítenek megkerülni az oroszoknak az uniós szankciókat. Ahelyett, hogy olyan dolgokkal foglalkoznánk, amiknek nincs közvetlen hatásuk az orosz piacra, inkább azzal kellene törődnünk, hogy megnézzük, melyek azok az országok, akár tagjelöltek, vagy az európai politikai családba tartozó szomszédos államok, amelyek nem vezettek be egyetlen szankciót sem. Egészen pontosan Törökországról beszélek. Ők közvetítőként épp hogy lehetővé teszik az orosz termékek, például az acél exportját Európába, mondta a ciprusi elnök. Nikos Anastasiadis szerint az Európai Unió nem védi meg eléggé Ciprust és Görögországot Recep Tayyip Erdogan török elnök agresszív retorikájával szemben, ezzel pedig komoly kockázatot vállal. Az nincs rendben, hogy miközben Oroszországot elítéljük a nemzetközi jog megsértéséért, egy az Európai Unióba csatlakozni kívánó ország esetében úgy teszünk, mintha ez egyáltalán nem lenne fontos. Az uniós tolerancia bátorítja Törökországot, és megteremti egy új európai konfliktus kockázatát, értékelt a politikus. Az utóbbi időben nőtt a feszültség Cipruson, melynek északi részét 1974 óta egy török bábállam irányítja. Törökország szeptember végén bejelentette, hogy megerősíti a katonai jelenlétét a szigeten.